Thank you.
Muci eleinte fejjel élt. Hempergett, játszott egész nap. Megkergette az öreg macskát is, és nagyon csodálkozott, hogy ez haragosan a szeme közé fúj. Barátságos kis jószág volt. Nem félt senkitől, a tenyeremből levett, ha azt mondták neki. Muci, gyere ide! Förgén odafutott, és a szeme csillagott az örömtől. Néhány hónap alatt szépen kifejlődött. Örömöm telt benne, mikor magammal vittem. Úgy követett, mint a kutya. Hanem egy napon azt a panaszt hallom, hogy a faluban ugyancsak fogynak ám a csirkék. Ha fogyna, úgy jó feleltem. A csirkéknek az a dolga, hogy fogjon. Inkább a csirke fogjon, mint az ember. Tojik a tyúk elég tojást. Az ám felelték, csak hogy nem az ember fogyasztja a csirkét, hanem a muci. Bizony az történt, hogy muci rákapott a szárnyasokra, és éjjelenként vígan pasinézett az udvarokon. Elnyegézem, busz, szóltam fenyegetve, hát te ilyen kópé vagy, nagy lesz rád gondom. Karikát csináltattam a nyakára, és láncra kötöttem. Az első éjjel borított, de nem is veszett el azon az éjjelen egy csirkesen. A második éjjelen csendesen viselte magát, hanem már másnap reggel ott volt egy asszony az ajtómon, és jelentette, hogy a tyúkjának csak a tolla van meg. Kimegyünk az udvarra, Muci ott ül, a nyakáról a karika nem hiányzik. Muci eszeit ártatlan.
a következő éjjeleken, hol egyik, hol másik háznál tűnt el ismét egy-egy szárnyas. Az asszonyok mind nálam panaszkodnak, de azért rókám minden reggel ott fekszik nyugodtan az udvarom. A nyakán a karika, és táncol örömében, mikor a láncról leoldom. Egy reggel keserves panasztal állít be Kovács Gergely. Uram, mondja fejét vakarva, elvitt a muci a récémet. Nem lehet az, Gergely barátom, hiszen nézd el, ahol a róka, nyakán a karika. Na pedig mégis ez volt, rá is vágtam a botommal, s amint a kerítés között kibújt, egy barok szőre ott maradt a léteken. Megnézzük a rókámat, hát a két combján csak ugyanott van, két kerek csupasz volt. Már most világos, hogy ő a csindevő, de kioldotta le a nyakáról a láncot, és kikötötte vissza, ezt meg kell esni. A következő éjjel tiszta teljes hadvilág sütött. Az ablakhoz állottam, és figyelemmel néztem a szobámból a rókámat. Nem kellett sokáig várnom. Egyszer csak látom, hogy óvatosan körülnéz, aztán nekiveti a két lábát a karikának, és kihúzza belőle a fejét, azzal vesdánnagat eltűnik. Hát eddig jól van, de kihúzza vissza a karikát. Ott maradtam az ablaknál, és türelmetlenül vártam, hogy visszaérkezzék. Körülbelül egy óra hosszáig várakoztam. A rókám visszaugrott a kerítésen, és egyenesen a karikájához ment. Hát bizony nem segített annak senki. Addig-addig forgatta a karikát, míg végre a fejére tudta húzni. Akkor aztán a gonoszkópé elaludt, mint aki a legján borad. Ebből látható, uram, mondott a Kovács Gergely, hogy amint a kutyából nem lesz felonna, a rókából meg kutya nem lesz soha.